A Wavstick 1F Plus egy csavarhúzó. Ez a videó róla fog szólni. De miért csinálok videót egy csavarhúzóról? Azért, mert a Wavstick F1 Plus a legjobb dolog, ami egy barkácsolós techmániással történhet. Sziasztok, én Tárnok Zoltán vagyok, ez pedig a hoc.hu YouTube csatornája. Ma egy olyan eszközt mutatok be nektek, aminek minden barkácsolni szerető fiókjában ott a helye, ez pedig nem más, mint a Xiaomi elektromos csavarhúzója. Mielőtt azonban belevágnánk a bemutatóban, lássuk, hogy pontosan mit kapunk a pénzünkért. Nincs is annál jobb, mint amikor megkapjuk az új kütyünket és elkezdjük kicsomagolni. Az F1 Plus esetén ez külön élvezet, mert a csomagban rengeteg dobozt és tartozékot találunk, amiket igazi öröm egyesével kibontani. Minden, amit a csomagban találunk, a szokásos Xiaomi gondossággal lett megtervezve, így azonnal látjuk, hogy nem felesleges dolgokra adtuk ki a pénzünket. Lássuk is gyorsan a tartozékokat. Elsőként egy borítékformájú tartó kerül elő, ebből pedig egy mágneses pad, ami elsőre nem tűnik túl jelentős dolognak, mégis az egyik leghasznosabb tartozék, de ennek fontosságáról később szólok még. Egy nagyobb dobozban egy fogkefetartót találunk, aminek a két fele mágnes segítségével tapad össze. Ez persze nem egy fogkefetartó, de ezt gondolom ti is kitaláltátok már. Egy kisebb kocka az asztali tartót rejti, a következő csomagban pedig további tartozékokat találunk, úgy mint egy tapadókorong, egy gitárpengetőre hasonlító valami, egy darab fekete műanyag, ami persze nem műanyag, egy csavartartó üveg és egy töltőkábel. A hosszúkás dobozokban pedig ott a lényeg. 3 biteket találunk a csavarhúzóhoz, nem kevesebb, mint 56 félét. Ezek hosszúkás, henger alakú átlátszó csőben vannak, hogy megtaláljuk, amire éppen szükségünk lesz. A 4. doboz rejti magát a csavarhúzót. Lássuk, melyik tartozékot mire tudjuk majd használni. Kezdjük a mágneses paddal. Ennek a haszna jóval nagyobb annál, mint hogy nem gurulnak le a csavarok róla. Aki szedett már szét például egy notebookot, az tudja, hogy rengeteg különböző hosszúságú méretű csavar lehet benne. Ezeket szétszerelésnél praktikus olyan mintába letenni az asztalra, hogy később tudjuk, melyik honnan jött ki. Azonban előfordul, hogy véletlenül meglökjük az asztalt, és akkor borul minden. Nos, a pad ebben nyújt majd segítséget. Nem véletlenül van rajta négyzethálós beosztás, olyan mintába teheted rá a csavarokat, ahogy kijönnek a gépből, és erről tuti nem borul le semmi sem. Borzasztó nagy segítség tud ez lenni, ezt elhihetitek. A gitárpengető sem arra van, hogy gitárt pengessük, sokkal inkább arra, hogy műanyag burkolatokat pattintsunk szét vele. Telefonoknál, táblagépeknél, notebookoknál sűrűn előfordul, hogy a műanyag takaróelemek össze vannak pattintva. Nos, ezzel a kis háromszöggel úgy tudjuk majd szétpattintani őket, hogy nem sérül a műanyag. A csavartartó üvegcse szerepét talán nem kell magyarázni. Ha nem tudjuk rögtön összerakni, amit szétszereltünk, akkor ebbe tehetjük majd a csavarokat. A tapadókorongnak leginkább akkor veszünk hasznát, ha kijelzőt cserélünk. Az üvegre cuppantva tudjuk emelni a kijelzőt, amíg a másik kezünkkel a szélein a ragasztást oldjuk. Az asztali tartó megint nem olyan dolog, amit magyarázni kell, azon túl, hogy beleállítjuk a csavarhúzót, más szerepe nincs. Tehát nem működik például töltőként. Már említettem, hogy van egy fekete műanyag darab is a csomagban. Nos, ennek 2 szerepe van. Mágnesezni tudjuk vele a biteket, illetve meg tudjuk szüntetni a mágnesességüket, ha éppen erre van szükségünk. A biteket megint nem kell magyarázni, ezek a csavarhúzó hegyek, amik, ahogy már mondtam, nem kevesebb, mint 56 féle csavarfejhez kínálnak majd megoldást, illetve van néhány hosszabb szárú is, amikkel mélyebben ülő csavarokat tudunk majd kitekerni. Egy dolog maradt még, a fogkefetartó, amiben persze nem fogkefét, hanem a csavarhúzót és egy készlet bitet tudunk magunkkal vinni. A doboz kemény műanyag, az árás mágneses. A mágnes elég erős ahhoz, hogy véletlenül se tudjon semmi kipotyogni a csomagból, a forma pedig, ahogy a képeken is látjátok, még akár elegánsnak is mondható. A végére hagytam magát a csavarhúzót. Ez valami egészen szenzációs szerkezet. A rendkívül mutatós alumínium burkolaton belül megtaláljuk a szénkefementes motort, az akkumulátort és az áttételeket, szóval mindent. Hihetetlen, hogy egy vastagabb filztól méretbe mindezt bele tudták gyömöszölni úgy, hogy igen kemény, akár 3 Nm-es nyomatékot is képes legyen leadni 200 fordulat per perc mellett. Az akkumulátort 40 perc alatt lehet teljesen feltölteni, egy töltéssel akár 8 óra folyamatos működés is elérhető. Ez persze csak a papír, mert a működési idő függ attól is, hogy mire használjuk a csavarhúzót. 8 óra finoman szólva is túlzónak tűnik, de ez nem baj, hiszen a gépet nem folyamatos üzemben használjuk. Kitekerünk vele néhány csavart, aztán 10-15 perc múlva visszatekerjük őket. Szóval még aktív munka mellett sem megy 1 óra alatt 5-10 percnél tovább a csavarozás. Ha otthon használod, akkor valószínűleg nem kell majd túl sűrűn töltened, de még rendes munka esetén is elég lesz jó eséllyel naponta egyszer töltőre raknod. Királyság!
Amúgy a töltés USB-n keresztül történik a Wovstick csavarhúzó végén egy micro USB csatlakozón át. Oké, megismerkedtünk a csomag tartalmával, azt is tudjuk már, hogy mit, mire lehet használni. Marad a kérdés, milyen a csavarhúzóval dolgozni. Biztos nem fogtok meglepődni, nagyon jó. Hihetetlenül kényelmes a használata, nem volt olyan csavar, amivel nem boldogult. Persze a fűnyírót nem ezzel kell szétszedni, de nem is erre találták ki. Viszont telefonokat, táblagépeket, számítógépet, notebookot szerelni első osztályú. De nem csak ezeket, hanem mindent, ahol sok a csavar, és ezek a csavarok nem túl nagyok. Modellezés, drónozás, háztartási gépek szerelése, és még folytathatnám napestig. Nem említettem még, de imádom a beépített világítást, ami pont a csavar környékét világítja meg. A bitekkel egyelőre nincs probléma, nem kopnak. Persze egyelőre csak egy hónapja használom, és nem is napi rendszerességgel, de kopásnak tényleg nyoma sincs. Szóval ez is oké. Tehát a lényeg. Itt van egy komplett set, amit még a mostanában már megszokott vacak dollár-forint árfolyam mellett is 10 000 forint alatt megkaphatunk. Nem csak hobbi célra, hanem munkaeszközként is megállja a helyét, és van a csomagban minden, ami a kényelmes használathoz kell. Ha megtetszett, akkor szokás szerint megtalálod a linket a vásárláshoz itt a videó alatt. Itt lesz az aktuális kuponkód is, amivel olcsóbbá teheted. Ha a kupon lejárt, ne keseredj el, csatlakozz Facebook csoportunkhoz és kérj egy újat. Ha tetszett ez a bemutató, akkor itt az ideje, hogy nyomj egy nagy lájkot. Ha még nem tetted, akkor iratkozz fel a csatornámra, és persze a harangra is kattints, hogy kapj majd értesítést az újabb anyagokról. De még nem jön a tavasz, addig a csavargás helyett egy jó csavarozást tudok ajánlani, erre pedig Xiaomi Wovstick elektromos csavarhúzót. A családot üdvözlöm, ha tudtok, legyetek jók! Sziasztok!